Ott vannak a színpadon, úgyhogy szóljon róluk néhány információ. A Főnix Gyermek és Ifjúsági Néptánc Együttes és a Bakator zenekar közös műsorát látják, hallgatják. Ők Debrecen legfiatalabb néptánc együttese a maguk 35 évével. Fellépnek nemzetközi és országos rendezvényeken, a vármegyei programjaikat pedig a Hagyományok Háza hálózat segíti. A 20 éve minden nyáron megszervezett Hajdú-Bihar vármegyei néptánctáborban pedig tánctanulásra is van lehetőség, és azon dolgoznak, hogy a közösségeik mindenképpen tovább erősödjenek, és ezzel Debrecen város kulturális életében még jelentősebb szerepet töltsenek be. Nagyon ropják a fiatalok, úgyhogy nézzük őket.